Szia! Reggel van. Gyere, ez az én reggeli rutinom. Reggel 7 órakor felébredek. Kikelek az ágyból. Kinyitom az ablakot. Kint süt a nap. Bemegyek a fürdőszobába. Megmosom az arcomat. Fogat mosok. Aztán megyek a konyhába. Fűzök egy kávét. Reggelire kenyeret eszem sajttal. Nagyon finom. Reggeli után felöltözöm. Felveszem a pólómat és a nadrágomat. 8 órakor elindulok dolgozni. Fogom a táskámat és a kulcsomat. Becsukom az ajtót. Szép napot! És te? Hánykor ébredsz reggel? Írd meg a kommentbe. Szia! Reggel 7 órakor felébredek. Kikelek az ágyból. Kinyitom az ablakot. Kint süt a nap. Bemegyek a fürdőszobába. Megmosom az arcomat. Fogat mosok. Aztán megyek a konyhába. Fűzök egy kávét. Reggelire kenyeret eszem sajttal. Nagyon finom. Reggeli után felöltözöm. Felveszem a pólómat és a nadrágomat. 8 órakor elindulok dolgozni. Fogom a táskámat és a kulcsomat. Becsukom az ajtót. Szép napot!